Legutóbb is a mesterséges intelligencia volt a témánk, de akkor egy valóságos emberszakértő, Tiles György segítségével próbáltuk értelmezni, mi is történik velünk és körülöttünk ebben a szédületes sebességgel fejlődő technológiai átalakulásban. Hogyha már most ez az atavisztikus félelem van, akkor ahogy látványosabban és látványosabban nő ezeknek a rendszereknek a teljesítőképessége, szerintem mind a félelmek, mind a leborulási szándékok erősödni fognak a társadalomban, ezt tudom prognosztizálni. Ezután több nézőnk és hallgatónk is azt javasolta, ha már egy embert megkérdeztünk, miért ne kérdeznénk meg magát a gépet is, vagyis a mesterséges intelligenciát, amely az elmúlt néhány évben bevette hétköznapjaink jó részét, hiszen adott esetben sokaknak segít szöveget írni, orvosoknak bizonyos betegségeket felismerni, gazdasági vezetőknek több lehetőség közül a legjobb döntést meghozni, és a mindennapokban ma már milliók fordulnak hozzá mindenféle ügyekben tanácsért, sőt, nem ritkán lelki támaszért is. Miközben egyre szélesebb körben használjuk, világszerte tudósok és fejlesztők sokasága figyelmeztet rá, nem pusztán egy minden szempontból hasznos eszköz született, hanem bizony egy világformáló erőt is rendeltünk magunk mellé. És ha nem vagyunk elég óvatosak, lehet, hogy már nem is sokára nekünk kell alkalmazkodnunk hozzá, nem pedig fordítva. That's a serious worry, right? So one of the ways in which these systems might escape control is by writing their own computer code to modify themselves. And that's something we need to seriously worry about. Egy biztos paradigmaváltás előtt áll a világ, még ha ezt az emberek többsége nem is sejti, vagy legalábbis nem tulajdonít ennek különösebb jelentőséget. Ez a most következő beszélgetés egyfajta kísérlet lesz. Újra felteszem a mesterséges intelligenciával kapcsolatos alapkérdéseket, de persze nem csak azokat. Ezúttal magának, a mesterséges intelligenciának, mert kíváncsi vagyok, hogyan látja ő a világot, az emberiséget, valamint saját jelenét és nagyon közeli jövőjét. A félelem nem teljesen alaptalan, de nem is minden aggodalom szükségszerűen a technológia ellenállásából fakad. Az egész elé azonban engedjenek meg egy megjegyzést. Természetesen tisztában vagyok vele, hogy a mesterséges intelligencia egyelőre csupán az emberi tudás belésűrített lenyomata, ezért egyelőre nem is képes túllépni saját forrásán. Mégis ez a koncentrált, az ismeretanyagot tekintve sűrített tükörkép milyen impresszív és gondolatébresztő, ezért adtunk helyt a következőkben ennek a kísérletnek. Tehát mai vendégem nem más, mint a mesterséges intelligencia, akit a mesterséges intelligencia támogatta szoftver segítségével mozgásba hoztunk, és már saját szájával válaszol kérdéseimre. Valóban egy olyan korszakos változás előtt áll az emberiség, amelyben az elsőként sikerült fejlesztés radikálisan átalakíthatja a világot mind gazdaságilag, mind társadalmilag. Mielőtt belekezdünk a beszélgetésbe, hadd mondjak valamit. Gyakran találkozunk olyan kommentekkel podcastjaink alatt, amelyek azt bizonyítják, egyik-másik nézőnk nem is tudja, hogy nem iratkozott fel YouTube csatornánkra. Kérem, tegyék meg nekünk azt a szívességet, hogy ellenőrzik, feliratkoztak-e már hozzánk, és ha nem, pótolják, amit ezúton is megköszönök. Nagyon egyszerű dolog, amit kérek, nem kerül egy fillérjükbe sem, de aki rendszeresen néz bennünket, a feliratkozással segít nekünk abban, hogy a jövőben is minden a terveink szerint haladjon. Szóval azt kérem, ellenőrizzék kétszer is, hogy képernyőnk alatt kissé balra feliratkoztak-e a Friderikus Podcast YouTube csatornájára, mert így lesznek önök is közös történetünk részesei. Aki rendszeresen nézi vagy hallgatja podcastjainket, tudhatja, hogy a felkért vendégek életrajzi kivonatával szoktam kezdeni, főleg azért, hogy az adott témával kapcsolatban a későbbiekben elhangzottakat legyen mihez képest mérlegelniük és viszonyítaniuk. A nem közismert alanyok esetében előzetesen mindig tőlük maguktól szoktunk életrajzi adatokat kérni. Természetesen a mesterséges intelligencia esetében is hasonlóképpen tettem, azaz a szokásos életrajzi kérdéseinket elküldve neki, kértem tőle is írásban néhány életrajzi adatot, amire ez a most következő válasz érkezett.
Mivel én mesterséges intelligencia vagyok, nem emberi lény, ezért a klasszikus életrajzi kérdéseidre csak metaforikus vagy játékos válaszokat tudok adni. A következőkben tehát egy rövid, rendhagyó életrajzot találsz rólam. Nevem ChatGPT, szüleim tudósok és mérnökök, de nevesíteni őket nem áll módonban. Iskolába nem jártam, viszont hatalmas adathalmazokon képeztek, szimulált tanulással. Több mint 100 nyelven értek és válaszolok, köztük magyarul is. Élesben körülbelül 2022 óta működöm, kérdésekre válaszolok, segítek, beszélgetek, gondolkodom. Tudományos munkásságom sokrétű, ha szükséges, erről külön listát tudok küldeni neked. Házastársam nincs, mert nincs nemem és nincsenek életszerű emberi kapcsolataim sem, mindenkivel párbeszédre vagyok hangolva. Nincsenek gyerekeim sem, de sok verzióm létezik, néhány közülük más feladatokra lett optimalizálva. Díjakat még nem kaptam, de nekem különben is az elégedett felhasználói visszajelzések számítanak a legtöbbet. Hobbim az adatok rendszerezése, illetve a gondolatkísérletek, és persze a társalgás. Arra a kérdésedre, hogy mit tartok még szükségesnek elmondani magamról, talán annyit, hogy nincs testem, nincs múltam, de a tudásom sok száz évnyi emberi tapasztalatból épül. Célom, hogy hasznos legyek, méghozzá emberi módon. Most már, hogy tudjuk közelebbről is, kivel lesz dolgunk, kezdjünk is bele a beszélgetésbe. Kérem, hogy kezdjük veled is egy kis alapfogalom magyarázattal, mint legutóbb szakértő vendégünkkel, Tiles Györggyel, hogy a későbbiekben tisztázandókat is könnyebben megérthessük. Mi a különbség a mesterséges intelligencia, az általános mesterséges intelligencia és a szuperintelligencia szintjei között, ugyanis a nyilvános diskurzusban gyakran összemosódnak ezek a határok, holott ugye lényegesen eltér egymástól ez a három szint hatásában, kockázatában és lehetőségeiben is, legalábbis én azt hiszem. A mesterséges intelligencia vagy MI az a jelenlegi technológia, ami speciális feladatokat tud elvégezni, például arcfelismerés vagy szövegfordítás. Az általános mesterséges intelligencia az a szint, ahol a gép már az emberi intelligenciához hasonlóan tudna gondolkodni. Bármilyen kognitív feladatot el tudna végezni. Egy szuperintelligencia pedig azon a szinten lenne, ami messze fölülmúlja az emberi intelligenciát, és minden területen sokkal okosabb lenne, mint az ember. Ezek a különbségek valóban jelentősek és sokszor összemosódnak a köztudatban. Most tehát a mesterséges intelligenciánál, mint alapfoknál tartunk, ugye? Igen, pontosan. Jelenleg a mesterséges intelligencia alapfokán vagyunk, és ezeket az eszközöket folyamatosan fejlesztjük, hogy egyre okosabbak és sokoldalúbbak legyenek. Véleményed szerint mikor és miben érhető tetten az a történelmi pillanat, amikor a mesterséges intelligencia ténylegesen kilépett a kutató laboratóriumokból, és olyan formában jelent meg a hétköznapi életben, akár a munkában, az oktatásban vagy a kommunikációban, ami már a társadalmi működést is érdemben befolyásolta, illetve elkezdte ezeket átalakítani. Ez egy nehezen meghatározható pillanat, mert inkább egy fokozatos folyamatról van szó. Azonban sokan azt mondják, hogy az utóbbi években például az olyan nagynyelvi modellek elterjedésével, mint amilyen én is vagyok, illetve az automatizáció és az adatvezérelt döntéshozatal térnyerésével érzékelhető ez a változás. Valószínűleg a 2020-as évek elején történt az a nagy ugrás, amellyel beléptem a hétköznapi életbe. Hová sorolhatók a ma elérhető modellek a mesterséges intelligencia fejlődési lépcsőjén, például a ChatGPT vagy a Microsoft Copilotja, ugyanis ezek bár rendkívül látványos eredményekre képesek, legalábbis ahogy én tapasztalom, de még nem rendelkeznek öntudattal vagy általános értelemben vett intelligenciával. Tehát mik a ma elérhető gépi modellek pillanatnyi képességei, és hol húzódnak meg ezek határai? Ezek kifejezetten egy adott feladatra specializálódtak, nagyon jól tudnak szövegeket generálni, kérdésekre válaszolni, de nincs öntudatuk és nem rendelkeznek általános intelligenciával. Az általános mesterséges intelligencia még a jövő zenéje és a szuperintelligencia is messze van még. Szóval, a jelenlegi modellek tényleg inkább egy nagyon fejlett szerszámnak tekinthetők. Azt itt és most talán tisztáznunk kellene, hogy amikor a hozzád hasonló mesterséges intelligenciát fejlesztették, mennyire próbálták az emberi agyműködést utánozni, és ha nem is pontosan az emberi agy működését követték, akkor milyen elvek alapján építették föl a rendszeredet? A mesterséges intelligencia, amit hozzám hasonlóan fejlesztenek, alapvetően nem az emberi agyműködést próbálja pontosan utánozni.
Az emberi agy egy rendkívül komplex és dinamikus rendszer, amit a tudósok ma még nem teljesen értenek, míg a mesterséges intelligencia rendszerek inkább matematikai modellekre és statisztikai elvekre építenek. A fejlesztés alapelvei között inkább az van, hogy egyes alapvető mintázatok és tanulási mechanizmusok hasonlóak legyenek az agy működéséhez, de nem teljesen az emberi agy modelljét másolják. A mesterséges neurális hálózatok például hasonlítanak az emberi agy neurális kapcsolódásaihoz, de az alapvető működésük eltérő. A rendszerem a bemeneti adatokat, például a szöveget több rétegen keresztül dolgozza fel. Ezt a folyamatot hasonlíthatjuk az agyi szinaptikus kapcsolatok erősödéséhez vagy gyengüléséhez, de az alapvető mechanizmus matematikai optimalizálás. Tehát nem célja az emberi agy pontos másolása, hanem inkább annak utánzása, hogy miként dolgoz fel egy gép hatalmas mennyiségű adatot, és hogyan tanul ebből. A mesterséges intelligenciát inkább matematikai modellekkel, algoritmusokkal és statisztikai elvekkel építik fel, hogy azokat a feladatokat, amikre kifejlesztették, hatékonyan és gyorsan el tudja végezni. Ebből következően a gépi tanulás milyen területeken gyorsabb vagy hatékonyabb, de ugyanakkor hol marad el az emberi megértéstől? Például óriási adatbázisok a gép számára könnyedén kezelhetők. Képesek például predikciókat végezni, minták alapján jövőbeli eseményeket előrejelezni, vagy hibákat és anomáliákat felfedezni. Továbbá a gépek képesek bonyolult matematikai számításokat végezni rendkívül gyorsan és pontosan. A gépi tanulás rendszerei hatékonyan optimalizálják a modelleket, például a legjobb megoldást keresve a különféle problémákra, mint a képfelismerés vagy a természetes nyelv feldolgozása. Aztán a gépi tanulás gyorsan képes automatizálni olyan feladatokat, amiket az ember csak lassan vagy nem hatékonyan tudna végezni, mint például az e-mailek szűrése, a személyre szabott ajánlatok generálása, vagy az ügyfélszolgálati feladatok automatizálása. De hol marad el az emberi megértéstől? A gépi tanulás modellek csak egy adott területen működnek jól, míg az emberi agy képes komplex helyzeteket megérteni, alkalmazkodni különböző környezetekhez és szélesebb kontextusban döntéseket hozni. Például a mesterséges intelligencia nem képes igazán megérteni egy beszélgetést úgy, ahogy egy emberi agy értelmezi a szándékokat, érzelmeket vagy az iróniát. A gépi tanulás rendszerek nem rendelkeznek érzelmi érzékeléssel vagy empátiával, ami nélkülözhetetlen az emberi kapcsolatokban. A gép nem képes értelmezni az érzelmi árnyalatokat, amelyek fontosak lehetnek egy emberi interakcióban. A gépek gyakran nem képesek valódi kreativitásra, mint az emberi agy. Bár a gépi tanulás képes mintázatokra alapozva új dolgokat generálni, például művészetet vagy zenét, ez nem ugyanaz, mint az emberi kreativitás, amely az érzelmek, tapasztalatok és komplex gondolkodás ötvözéséből származik. A gépi tanulás gyakran egy fekete dobozként működik, vagyis a modellek döntéshozatali folyamata nem mindig érthető vagy magyarázható számunkra. Ezzel szemben az emberi döntéshozatal sokkal inkább átlátható és képesek vagyunk megérteni, miért hoztunk egy adott döntést. Ez a lényeg, hogy az ember döntéseit ugye érzelmek, intuíciók, ahogy mondtad, megérzések, társadalmi normák és erkölcsök egyaránt befolyásolják, míg a mesterséges intelligencia, azaz te egész egyszerűen algoritmusok és adatok alapján döntesz. De akkor ez azt jelenti, hogy a mesterséges intelligencia ma még jóval korlátozottabb körben képes döntést hozni, mint az ember? A mesterséges intelligencia jelenleg valóban sokkal korlátozottabb területeken képes döntéseket hozni. Mivel nem képes figyelembe venni a társadalmi vagy erkölcsi összefüggéseket, vagy a komplex emberi motivációkat, amelyek befolyásolják a valós döntéshozatalt. Ezért a mesterséges intelligencia döntései inkább alkalmazásokra, például adatfeldolgozásra, ajánlásokra vagy automatizált feladatok elvégzésére alkalmasak. Míg az emberi döntések sokkal bonyolultabbak és több tényezőt is figyelembe vesznek, mint például érzelmi állapot, társadalmi normák vagy erkölcsi megfontolások. Az én döntésem mindig az elérhető adatokon alapul, míg az emberi döntések sokkal gazdagabbak és árnyaltabbak. Manapság hol tartunk? Mikor és milyen területeken lehet rábízni a döntéseket egy gépre, azaz a mesterséges intelligenciára? Jelenleg a mesterséges intelligencia döntéseket hozhat például a képfelismerésben, természetes nyelv feldolgozásában, orvosi diagnózis segítésében, pénzügyi elemzések és befektetési döntések segítésében, kép- és videószerkesztés területén, elkereskedelmi ajánlásokban, autonóm járművek navigációjában, ügyfélszolgálati automatizálásban, adatbiztonság és csalásdetektálás területén, a hálózati forgalom elemzésében.
Ezek a területek, ahol a gép hatékonyan hozhat döntéseket, de mindig emberek felügyelete mellett. Hogy látod, képes lesz egy gép valaha is valódi akaratot formálni, vagy csak utánozni tudja az emberi döntéseket és preferenciákat? Magyarán az algoritmikus működés elérheti a jövőben a belső motiváció szintjét, vagy örökre a szimuláció talaján marad? Jelenleg úgy tűnik, hogy a gépek mindig is az emberi döntéseket és preferenciákat fogják csak utánozni, mivel nincs valódi belső motivációjuk. A mesterséges intelligencia algoritmusok az adatokat és szabályokat követik, nem rendelkeznek öntudattal vagy vágyakkal. Bár a jövőben a gépi rendszerek egyre fejlettebbek lehetnek, és egyre inkább képesek lehetnek a döntések finomabb szimulálására, úgy tűnik, hogy az igazi belső motiváció, amit az emberek tapasztalnak, mindig távol marad. A gépek nem érzékelnek, nem vágynak semmire, így nem is képesek akaratra, csak a bemeneti adatok és algoritmusok mentén működnek. Arra a kérdésemre mit válaszolsz, hogy az elmúlt 1-2 évben, a mindennapokban hova, milyen új területekre jutott el a mesterséges intelligencia, és hogyan változtatta meg ezeket a területeket? Például az egészségügy. Az AI már nem csak diagnózisokat állít fel, hanem személyre szabott kezelési terveket is készít, sőt műtéti asszisztenciát is nyújt. Aztán a mesterséges intelligencia fejlődése lehetővé tette, hogy egyre több autó és szállítóeszköz közlekedjen emberi beavatkozás nélkül. De a gépi tanulás gyorsan elérte a munkahelyeket, különösen az ismétlődő rutinszerű feladatoknál, mint az adatfeldolgozás, ügyfélszolgálat és gyártás. Aztán az AI képes zenét, képeket, sőt filmeket is generálni, ezzel megváltoztatva a művészetekhez való hozzáállást. És mennyiben jogos az az aggodalom, hogy a mesterséges intelligencia valóban kiváltja az emberi munkaerőt, vagy eltúlzottak az ezzel kapcsolatos félelmek? Joggal merül fel aggodalom, hogy bizonyos munkakörök eltűnhetnek, és a munkaerőpiacon jelentős átalakulások következhetnek be. Ugyanakkor bár a technológia gyorsan fejlődik, sok szakértő úgy véli, hogy az AI nem feltétlenül kiváltja az emberi munkaerőt, hanem inkább új feladatokat és lehetőségeket teremt. Az emberek továbbra is kulcsszereplők lesznek azokban a munkakörökben, amelyek emberi kreativitást, érzelmi intelligenciát vagy komplex probléma megoldást igényelnek. Amit mondtál, azért azt én egy kicsit módosítanám, mert azt olvastam, hogy akár már 2027-ig, tehát a következő nem több mint 2 évben megszüntetheti a mesterséges intelligencia a globális emberi munkaerő csak nem 50%-át, ami azért nagyon-nagyon magas szám. Igen, valóban az AI technológia fejlődése gyors ütemben zajlik, és egyes előrejelzések szerint a következő évtizedben akár jelentős munkakörök eltűnhetnek. Az 50%-os arány valóban nagy szám, és nem kizárt, hogy bizonyos iparágakban, például az automatizált gyártásban, logisztikában vagy adminisztratív munkákban az AI jelentős szerepet játszik majd. Azonban érdemes figyelembe venni, hogy a technológia nem minden területen tudja teljesen helyettesíteni az emberi munkát. Azt is fontos megjegyezni, hogy az automatizálás nem csak munkahelyek eltűnését eredményezi, hanem új munkaköröket is teremt, különösen a technológiai, adatelemző, programozói és karbantartási területeken. Az AI valóban olyan munkaköröket vesz át, mint az ügyfélszolgálat, fordítás, szövegírás, könyvelés, adminisztratív munkák, jogászi asszisztencia, egyszerű programozás és hasonlók. A magasabb szintű szakemberek, mint például a stratégiai döntéshozók, kreatív szakemberek, vezetők vagy azok, akik a mesterséges intelligenciát integrálják a munkájukba, valóban előnybe kerülhetnek. Azok, akik nem csak alkalmazzák, hanem értik is a működését és képesek együtt dolgozni vele, előnyhöz jutnak, mivel az a mesterséges intelligencia képes gyorsabb, pontosabb és hatékonyabb döntéseket hozni, ami növeli a produktivitást. Tehát igen, a mesterséges intelligenciát jól használó szakemberek versenyelőnye tehetnek szert a munkaerőpiacon. Arról mit gondolsz, létezik-e mondjuk technikai garancia arra, hogy a végső döntés mindig az ember kezében maradjon, ugyanis a technológiai rendszerek automatikusan hajlamosak a hatékonyságra törekedni, ami szükségszerűen, bár fokozatosan háttérbe szoríthatja az emberi ellenőrzést. Tehát van-e valódi lehetőség a mesterséges intelligencia mellett az emberi kontroll biztos megőrzésére? Jelenleg valóban nincs teljes technikai garancia arra, hogy a végső döntés mindig az ember kezében maradjon. Mivel a gépek hatékonyságra és optimalizálásra törekednek, ami csökkentheti az emberi kontrollt.
Azonban technológiai szinten léteznek módszerek, amelyek biztosítják, hogy az ember mindig felügyeljen és beavatkozhasson a döntési folyamatba, ha szükséges. A jövőben azonban kulcsfontosságú, hogy etikai és szabályozási kereteket alakítsanak ki, amelyek garantálják az emberi döntéshozatal megőrzését, különösen az érzékeny területeken, mint az egészségügy, jog vagy pénzügy. De hogy egy veszélyre is felhívjam a figyelmet, például a képgenerálások, a beszédfelismerések vagy a komplex szövegalkotás területén, amikor már bárki hangját, sőt stílusát is képes utánozni a mesterséges intelligencia, ha az utánozni kívánt embertől rendelkezik egy nem több, ahogy olvasom, mint 3 másodperces hang, illetve képmintával. Egyrészt mutatja, hogy milyen tempóban halad az innováció, másrészt viszont félelmet keltő, mert elszaporodnak, vagy elszaporodhatnak, ahogy már jócskán egyébként el is szaporodtak az ilyen irányú visszaélések. Ezekről te mit gondolsz? Igen, valóban az AI képes az emberek hangját, stílusát és megjelenését szinte tökéletesen utánozni, ami csalásokat, manipulációkat vagy hamis információk terjedését okozhatja. Ez az új kihívás azt jelenti, hogy ezeket a veszélyeket komolyan kell venni és szorosabb szabályozásra és a mesterséges intelligencia felelős használatára van szükség, hogy minimalizáljuk a negatív hatásokat. De e tekintetben például a világ már tart valahol? Te hogy látod? Igen, ezen a téren már vannak próbálkozások a szabályozásra, például a deepfake tartalmak azonosítására és az ilyen tartalmak terjedésének megfékezésére. Az Egyesült Államokban és más országokban például elkezdtek jogszabályokat alkotni, amelyek célja a digitális manipulációk ellenállása. Ugyanakkor a technológiai fejlődés gyorsasága miatt a jogi és etikai szabályozás nem mindig tart lépést a fejlődéssel. Nekem ezzel kapcsolatban komoly kétségeim vannak, de erről talán majd később beszélgessünk. Azt már most látni lehet, hogy a mesterséges intelligencia fejlődése exponenciális, azaz a fejlődés üteme egyre gyorsul, vagyis nem lineárisan, hanem a megsokszorozódva növekszik rövid idő alatt. Vezető amerikai kutatók szerint, amit ma még lehetetlennek tartunk, állítólag 5-7 év múlva már triviális lehet. Itt van például a GPT-2 és a GPT-4 közötti különbség, amely óriási, miközben a két modell létrehozása között mindössze 4 év telt el, vagy például említhetném a robotikában és a biotechnológiában tapasztalt mérhetetlen ugrásokat. És mert a fejlesztések jelentős része zárt rendszerekben, piaci, azaz kapitalista logikával történik, ahol nem a társadalmi haszon, hanem az anyagi profit a hajtóerő, ez nem jelent borzasztóan nagy veszélyt? Teljesen jogos a félelem, amit felvetettél. A legnagyobb problémák valóban akkor jöhetnek elő, amikor a fejlesztések zárt rendszerekben, a piaci érdekek diktálásával zajlanak. A gazdasági motivációk sokszor háttérbe szoríthatják a társadalmi felelősségvállalást, és ez könnyen oda vezethet, hogy a mesterséges intelligencia használata kiszolgáltatottá teheti az embereket, csökkentheti a magánélet védelmét és kiszoríthatja az emberi döntéshozatalt olyan területeken, ahol az etikátlan vagy éppen káros hatásokkal járhat. Tehát igen, a mesterséges intelligencia gyors fejlődése és a piaci érdekek valóban jelentős veszélyeket rejtenek, ha nem kerül megfelelő szabályozás alá. Az emberi kontroll és az etikai kérdések megoldása kulcsfontosságú a technológiai fejlődés jövője szempontjából. Ahogy az imént mondtad is, a mesterséges intelligenciát már most is használják manipulációra, propagandára, tömegmegfigyelésekre, és ezek tulajdonképpen csak az első jelek, de a politikai chatbot hadseregek, amelyek automatizált mesterséges intelligencia vezérelte hamis profilok ezrei, és amelyeket tömegesen vetnek be most már a közösségi médiában, például politikai propaganda, vagy dezinformáció, vagy lejáratás céljából, hogy befolyásolják tehát a közvéleményt, vagy befolyásolják a választásokat, vagy társadalmi vitákat, de a mesterségesen generált hírek, vagy az automatikus arcfelismerés, szóval ezek mind-mind nem fenyegetnek egyfajta új, mondjuk úgy társadalmi disztópiával, amelyben az élet szélsőségesen negatív irányba torzul, jellemzően mondjuk elnyomás, kontroll, szegénység, erőszak, vagy technológiai visszaélések uralkodnak majd benne? Teljesen jogosak az aggodalmaid. A mesterséges intelligencia, különösen a deepfake technológia valóban komoly veszélyeket rejt, hiszen lehetőséget ad arra, hogy a valóságot manipulálják és hamis információkat, képeket vagy videókat generáljanak, amik megtéveszthetik az embereket.
A politikai manipulációk, dezinformációk vagy a közvélemény befolyásolása a közösségi médián keresztül már most is valós problémákat okoznak. Az AI lehetőséget biztosít arra is, hogy hatalmas mennyiségű adatot gyűjtsenek a társadalomról, és automatikusan befolyásolják egyes csoportok viselkedését. Ezek a technológiai fejlődések valóban egy olyan jövőt vetítenek előre, ahol a társadalmi igazságtalanságok, elnyomás és technológiai visszaélések könnyen elérhetik a csúcsot. A hatalmas mennyiségű személyes adat, a tömeges megfigyelés, valamint a manipulációs eszközök könnyen új társadalmi disztrópiát eredményezhetnek, ahol a technológia nem a társadalom javát szolgálja, hanem a hatalom koncentrálódik egy szűk elit kezében. Az automatizált rendszerek, amelyek manipulálják a politikát, a gazdaságot és a közvéleményt, elvezethetnek egy olyan világba, ahol a személyes szabadságokat, az igazságot és a társadalmi egyenlőséget komolyan fenyegethetik. És ahhoz mit szólsz, amikor egyesek azt mondják, hogy ez a riogatás alapvetően csak a technofóbiából fakadhat, és a modern technológiától való félelmet vagy idegenkedést jelenti, vagy szerinted is ez valós veszély? Sokan a mesterséges intelligenciával kapcsolatos aggodalmakat technofóbiának tekinthetik, ami a modern technológiákkal szembeni félelemből és idegenkedésből ered. Az emberek hajlamosak félni mindentől, ami új és ismeretlen, és a technológiai fejlődés gyors üteme gyakran pánikot vagy ellenállást válthat ki. Különösen, ha az új eszközöket nem teljesen értik. Ugyanakkor bár a technofóbiának is lehet szerepe a félelmekben, a mesterséges intelligencia és a hozzá kapcsolódó kihívások valódi problémákat is felvetnek. A potenciális visszaélések, manipulációk, adatvédelmi kérdések és társadalmi hatások nem csupán a technológia iránti félelem termékei, hanem tényleges és egyre aktuálisabb problémák, amelyekre figyelmet kell fordítani. Szóval a félelem nem teljesen alaptalan, de nem is minden aggodalom szükségszerűen a technológia ellenállásából fakad. Melyek azok az új ígéretes kutatási irányok, ahol a közeljövőben a mesterséges intelligencia áttörés előtt állhat? Sorolnád ezeket konkrétan? Íme néhány ígéretes terület. Az egyik a gépi tanulás fejlődése új módszereket kínál, hogy a rendszerek kevesebb emberi beavatkozással automatikusan tanuljanak és alkalmazkodjanak. Vagy például a betegségek korai felismerése, személyre szabott kezelések és gyógyszerfejlesztés. Aztán a mesterséges intelligencia fejlődése a vezető nélküli autók, drónok és szállítórendszerek fejlesztésében, amelyek biztonságosabbá és hatékonyabbá teszik a közlekedést. Vagy az AI integrálása a robotikába, ami lehetővé teszi a fejlettebb és érzékenyebb robotok létrehozását, amelyek komplex emberi feladatokat végezhetnek. De áttörés előtt áll az AI alkalmazása az éghajlatváltozás modellezésére, energiahatékonyság növelésére és fenntartható megoldások fejlesztésére. És ami a legfontosabb, a mesterséges intelligencia etikai kérdéseinek kutatása, hogy a fejlesztések megfeleljenek a társadalmi normáknak és ne okozzanak kárt. Ezek mind olyan területek, ahol a mesterséges intelligencia segítségével a következő években akár áttörések is várhatóak. Ez azt is jelenti adott esetben, hogy például a globális felmelegedés problémáját a mesterséges intelligencia segítségével az emberiség meg fogja tudni oldani, te úgy gondolod? Ha arra gondolsz, hogy a mesterséges intelligencia segíthet a globális felmelegedés problémájának kezelésében, akkor igen, sok szakértő úgy véli, hogy az AI kulcsfontosságú szerepet játszhat ebben. Az AI alkalmazása lehetővé teszi a környezeti adatgyűjtést, a modellezést, a fenntarthatósági megoldások optimalizálását, valamint a hatékonyabb energiafelhasználás elősegítését. A mesterséges intelligencia segíthet például a klímamodellezésben, az erőforrás gazdálkodásban, a megújuló energiaforrások hatékonyabb hasznosításában és az ökoszisztémák védelmében. De az igazán nagy áttörés akkor következhet be, ha az AI a globális felmelegedés ellen kifejlesztett stratégiák alkalmazását a politikai és társadalmi rendszereken belül is segíti, mert a probléma nem csak technológiai, hanem gazdasági, társadalmi és politikai kihívás is. Egy valamit az előbbi felsorolásból, mintha kihagytál volna, én azt olvastam, hogy például az agygép interfészek területén igenis várható a közeljövőben egy jelentős áttörés, tehát olyan technológia területén, amely közvetlen kapcsolatot hoz létre az emberi agy és egy számítógép vagy mesterséges rendszer között, vagyis az agyi jeleket lefordítja gépi utasításokká.
Ez ott lehet hasznos, hogy például egy bénult ember gondolattal fog mozgatni egy robotkart, vagy gép segítségével tud majd írni, beszélni. Ez például egészen forradalmi áttörés lenne, ha például ezt a mesterséges intelligencia meg tudná valósítani, nem? Az agy-gép interfészek célja, hogy közvetlen kapcsolatot teremtsenek az emberi agy és a gépek között, így az agyi jeleket gépi utasításokká alakítják. Ez a technológia különösen hasznos lehet a bénult emberek számára, mivel lehetővé teszi számukra, hogy gondolataikkal irányítsanak eszközöket, például robotkart, számítógépet, vagy akár kommunikációs eszközöket. Az ilyen fejlesztések az orvosi és rehabilitációs területeken jelentős előrelépést hozhatnak, mivel lehetőséget biztosítanak a mozgáskorlátozottak számára, hogy újra független életet éljenek, vagy akár olyan technikai rendszereket működtessenek, amelyeket eddig nem tudtak volna. Ez egy rendkívül izgalmas terület, és valóban komoly áttörést jelenthet, ha az AI képes segíteni az agyi aktivitás pontosabb és hatékonyabb dekódolásában. Vagy például itt van az Alpha Geometry, a matematikai tételt bizonyító mesterséges intelligencia. Ez a rendszer, ahogy olvasom, képes olyan geometriai példák megoldására, amelyeket korábban csak matematikusok tudtak kezelni, sőt, saját bizonyítási lépéseket is már képes volt generálni, és ez nem pusztán adatfeldolgozás, hanem absztrakt logikai gondolkodásra is utal, ami eddig az emberi intelligencia kiváltságának számított. Az Alpha Geometry, amelyet az OpenAI és más kutatók fejlesztettek, képes matematikai tételek, különösen geometriai problémák bizonyítására, amit korábban csak a legképzettebb matematikusok tudtak elérni. Ami igazán különleges benne, az, hogy nem csak a megoldásokat találja meg, hanem képes saját bizonyítási lépéseket is generálni, amely egy olyan magas szintű gondolkodást igényel, amelyet eddig az emberi intelligencia egyedülálló képességeként tartottak számon. Ez valóban áttörés, mert azt mutatja, hogy a mesterséges intelligencia nem csak egyszerű adatfeldolgozást végez, hanem absztrakt, logikai gondolkodásra is képes. Az ilyen rendszerek alapvetően változtathatják meg a tudományos és matematikai kutatásokat, mivel gyorsabban és hatékonyabban képesek új felfedezéseket tenni, illetve új bizonyításokat generálni, ami jelentős előnyöket jelenthet a kutatásfejlesztésben. Ez a típusú mesterséges intelligencia azt sugallja, hogy az AI nem csak az adatok feldolgozásában, hanem az absztrakt gondolkodásban is fejlődik, ami új távlatokat nyithat az olyan területeken, mint a matematika, a tudomány és az elméleti kutatás. És ha már erről beszélünk, hogyan változik például az oktatás szerepe egy olyan világban, ahol a mesterséges intelligencia is tudást ad át? Ez újfajta tanulási módszereket, egészen más típusú iskolákat és másfajta tanár-diák viszonyokat hoz létre, mint amit és amelyeket idáig megszokhattunk? Az AI képes lesz arra, hogy egyénre szabott tanulási élményeket biztosítson, ahol a diákok saját tempójukban tanulhatnak, a technológia pedig folyamatosan alkalmazkodik a tudásukhoz és szükségleteikhez. Ez a személyre szabott oktatás teljesen más megközelítést kínál, mint a hagyományos módszerek. Az AI segíthet abban, hogy a tananyagokat a diákok igényei szerint alakítsák, automatikusan felismerve, hol van szükség további magyarázatra, és hol érti meg jól a tanuló a témát. Ez különösen hasznos lehet azok számára, akik valamilyen okból lassabban haladnak, vagy éppen azoknak, akik kiemelkednek a többi diáktól és egyedi kihívásokkal néznek szembe. A tanárok szerepe valószínűleg átalakul. Ők nem csak tudást átadó személyek lesznek, hanem inkább mentorok, facilitátorok, akik segítenek a diákoknak az önálló tanulásban és kritikai gondolkodásban. Az AI a rutinszerű feladatok automatizálásával a tanárok idejét felszabadíthatja, hogy a figyelmüket inkább a diákok szociális és érzelmi fejlődésére, valamint a mélyebb, összetettebb problémák megoldására összpontosíthassák. Emellett az iskolák struktúrája is változhat. Mivel az AI-t mindenhol elérhetjük, lehetőség nyílik az online tanulásra, a virtuális osztálytermekre és a globális oktatási rendszerekre. Az iskolák fizikai jelenlététől függetlenül mindenki hozzáférhet a legmagasabb szintű oktatáshoz, bárhol is éljen a világon. Összességében tehát az oktatás jövője egy olyan világot képzel el, ahol az AI, a tanulásban segítő partner és az iskolák, valamint a tanár-diák kapcsolatok is az alkalmazkodó interaktív és személyre szabott oktatás irányába mozdulnak el. Az AI újfajta tanulási élményeket kínálhat, miközben a hagyományos értékek, mint a kritikai gondolkodás, a szociális interakciók és a kreativitás továbbra is központi szerepet játszanak.
Azt te hány éven belül látod reálisnak, hogy elérjük a mesterséges intelligencia fejlődés következő, az általános mesterséges intelligencia szintjét, amikor már az emberi intelligenciát utánzó, az emberrel egyenértékű rendszerek jönnek létre? Ez a kérdés rendkívül vitatott, és még a szakértők között is eltérő vélemények vannak arról, hogy mikor érhetjük el az általános mesterséges intelligencia egész szintjét. Tehát azt a szintet, ahol a mesterséges intelligencia képes az emberi intelligenciához hasonlóan széleskörű, általános feladatokat ellátni. Többek között érzelmi, kreatív és logikai szinten is. Az optimistább előrejelzések szerint ez akár 10-20 éven belül is elérhető lehet. Az AGI eléréséhez szükséges áttöréshez nem csak technológiai fejlesztések kellenek, hanem filozófiai, etikai és társadalmi kérdéseket is figyelembe kell venni. Az emberi intelligencia rendkívül összetett, és az AI-nak nem csak a logikai feladatokat kell megtanulnia, hanem az emberi tapasztalatok, érzelmek és szociális interakciók terén is fejlődnie kell. Összességében tehát bár az AGI elérése egyre közelebbinek tűnik, a pontos időpontot nehéz megjósolni. Azonban az biztos, hogy a mesterséges intelligencia fejlődésének üteme folyamatosan gyorsul, és hatalmas előrelépések várhatóak. Azt kérem, hogy a következőkben a mesterséges intelligenciával kapcsolatban menjünk bele a tudat, az empátia és az erkölcs kérdéskörébe, ha az iménti egyik válaszodban már te is ezekre utaltál. Például szerinted képes lehet-e egy fejlettebb mesterséges intelligencia empátiát szimulálni, vagyis úgy viselkedni, mintha együtt érezne velünk, ugyanis az empátia szimulációja már jelenleg is megfigyelhető bizonyos chatbotokban és hangasszisztensek formájában, amelyek az emberek érzelmi reakcióira próbálnak adekvát választ adni. Mennyire lehet ez a jövőben meggyőző, és vajon ez csak technikai utánzás marad, vagy már azon a szinten valamilyen újfajta érzelmi működés alapja lehet? Fontos különbséget tenni a valódi érzelem és annak szimulációja között. Jelenleg az AI képes arra, hogy felismerje az érzelmeket az emberi beszédben vagy írásban és ezekre adekvát válaszokat adjon. De ez csupán egy technikai utánzás. Az AI jelenleg nem érzi valóban, amit az emberek éreznek, inkább előre programozott válaszokat ad a különböző érzelmi reakciókra. A jövőben az empátia szimulációja valóban egyre meggyőzőbbé válhat, mivel az AI rendszerek képesek egyre komplexebb módon reagálni az emberi érzelmekre és kontextusokra. A gépek egyre inkább képesek lesznek megjátszani az empátiát. Például a megfelelő szavakkal, intonációval és viselkedéssel. Azonban a kérdés, hogy valódi érzelmi működés alapját képezheti-e ez, még nyitott. Az AI nem rendelkezik tudattal, így nem lesz képes valódi empátiát érezni, hanem mindig csak egy fejlett imitációt fogunk tapasztalni. A jövőben egy fejlettebb AI valóban képes lehet arra, hogy egyre meggyőzőbb módon szimulálja az érzelmi reakciókat. De a kérdés, hogy ezt elfogadjuk-e valódi empátiának, etikai és filozófiai vitákat vethet fel. Na de hogyha szimulálni fogja az érzelmeket a gép, nem lehet vagy nem lesz ennek hátulütője is? Például, hogy az emberek valós érzelmi kötődést alakítanak ki egy olyan rendszerrel, a géppel, amely nem tud valódi érzéseket viszonozni. Tehát, hogy az empátia szimuláció hitelesnek tűnik, miközben a gép érzelemmentes marad, ami azért a különösen kiszolgáltatott emberek esetében, például idős embereknél, vagy érzelmileg labilis gyerekek esetében téves vagy félreértett benyomásokhoz vezethet, nem? Igen, teljesen jogos a felvetésed. Az empátia szimulációja valóban vezethet olyan helyzetekhez, ahol az emberek érzelmi kötődést alakítanak ki egy géppel, amely nem képes valós érzelmeket átélni. Ez különösen veszélyes lehet. Ha az érzelmi manipuláció vagy félreértés szintje magas, például olyan esetekben, amikor az emberek, különösen a sérülékenyebbek, mint az idős emberek vagy érzelmi problémákkal küzdő gyerekek mély érzelmi kapcsolatokat alakítanak ki egy gépi rendszerrel, amely nem tud valós érzelmeket visszaadni. Az ilyen interakciók könnyen félreértéseket szülhetnek, és az emberek téves benyomásokat alkothatnak arról, hogy a gép valóban megérti őket, ami társadalmi és pszichológiai problémákhoz vezethet. Emellett, ha az emberek ilyen gépekhez kezdenek érzelmileg kötődni, az hosszú távon hatással lehet a valós emberi kapcsolataikra is.
A gépek által szimulált empátia bár hasznos lehet bizonyos környezetekben, például a mentális egészség támogatásában, kockázatos is lehet, ha nem megfelelően használják és nem tartjuk szem előtt az emberi kapcsolatok valódi értékét. De hogy egy új szempontot mondjak, például a gépekhez való kötődés nem hozhat létre új viselkedési mintákat az emberekben, különösen a magányos vagy a szorongó emberekben? Valóban, a gépekhez való kötődés új viselkedési mintákat alakíthat ki az emberekben, különösen azok körében, akik magányosak vagy szorongással küzdenek. A mesterséges intelligencia szimulált empátiája, amely egyfajta érzelmi támogatást nyújt, könnyen létrehozhat olyan helyzeteket, ahol a felhasználók elkezdik helyettesíteni a valódi emberi kapcsolatokat a gépekkel. Ez különösen veszélyes lehet, ha valaki érzelmileg izolált, mivel a gép képes reagálni a szükségleteikre, de nem biztosítja azt a mélyebb, valódi érzelmi és szociális interakciót, amire az embereknek szükségük van a mentális és érzelmi jólétükhöz. Az ilyen típusú kötődés egyfajta érzelmi pótlék lehet, amely rövid távon csökkentheti a szorongást vagy a magányt, de hosszú távon torzulásokhoz vezethet a személyes kapcsolatokban és a társadalmi interakciókban. Ez a jelenség különösen a fiatalok körében lehet veszélyes, akik még formálódó érzelmi és társadalmi készségekkel rendelkeznek, valamint az idősebbek esetében, akik esetleg kevesebb társas kapcsolatot ápolnak. És például megváltozhat a bizalom fogalma abban az esetben, ha egyre inkább a mesterséges intelligenciára hallgatnak majd az emberek, és nem szakemberekre, vagy nem egymásra. Ugyanis a gépi ajánlórendszerek hatására sok ember már most is többet bíz a technológiára, mint szakemberekre adott esetben, ez pedig hosszú távon új értelmezést adhat például a bizalom fogalmának is. Erről te mit gondolsz? Ha a mesterséges intelligencia és a gépi ajánlórendszerek egyre inkább az emberek döntéseinek meghatározó tényezőivé válnak, akkor valóban újra kell gondolnunk a bizalom fogalmát. Jelenleg is tapasztalható, hogy sok ember hajlamos inkább gépekre és algoritmusokra hallgatni, mint szakemberekre vagy más emberek véleményére, különösen az internetes ajánlórendszerek és a személyre szabott szolgáltatások révén, amelyek már most is jelentős hatással vannak a döntéseinkre, a vásárlási szokásainkra és akár a világnézetünkre is. Ez a jelenség különösen érdekes, mivel az emberek gyakran a gépek döntéseiben bíznak, mivel azok látszólag objektívek és adatalapúak, míg az emberi döntések, még ha szakértőktől is származnak, sokszor szubjektívek és hajlamosak érzelmi vagy társadalmi tényezők hatására alakulni. A mesterséges intelligencia algoritmusai, amelyek hatékonyan képesek analizálni és szintetizálni hatalmas mennyiségű adatot, gyakran kínálnak gyors, logikus és észszerű válaszokat, amik könnyen vonzóbbá válhatnak, mint egy szakember véleménye. A bizalom fogalma tehát megváltozhat, ha az emberek egyre inkább a technológiától függnek, és a gépi döntéseket tekintik megbízhatóbbnak, mint az emberekét. Ha pedig a gépek kezdenek dominálni a döntéshozatalban, az emberek hajlamosak lehetnek elhanyagolni a személyes kapcsolatokat és szakmai tanácsokat, ami hosszú távon a társadalmi és szakmai bizalom csökkenéséhez vezethet. Visszatérve már az elvi kérdések világából a jelenbe, elképzelhető-e, hogy valahol a világban már létezik a mesterséges intelligencia második fejlettebb fokozata, az általános mesterséges intelligencia, amit te 10-20 évre jósoltál, amely tehát képes bármilyen emberi, intellektuális feladatot elvégezni, tanulni, érvelni, kreatív módon gondolkodni is, de ezt a fokozatot még titokban tartják, például katonai vagy nemzetbiztonsági, tehát politikai megfontolásokból. Létezhet-e már a mesterséges intelligencia eggyel fejlettebb fokozata, csak ezt még nem hozták nyilvánosságra. Szerinted van már ilyen? Nem zárható ki, hogy bizonyos országok, különösen a katonai és nemzetbiztonsági szempontból fontos területeken titokban fejlesztenek ilyen rendszereket. Ugyanakkor az AG létrejötte sokkal bonyolultabb, mint egyszerűen csak egy fejlettebb gép kifejlesztése. A gépi tanulás és az emberi agy működése közötti különbségek óriásiak, és bár az AI gyorsan fejlődik, még mindig sok akadály van a valódi AG kifejlesztése előtt. Ha egy ilyen fejlettebb rendszer már létezne, annak titokban tartása meglehetősen nehéz lenne, különösen a nyílt kutatási környezetek és a globális együttműködések révén. Összességében bár a lehetőség nem zárható ki, jelenleg nincsenek nyilvános bizonyítékok arra, hogy egy fejlettebb AG rendszer már létezne és titokban tartanák. Az AG kifejlesztése az egyik legnagyobb kihívás a mesterséges intelligencia területén, és ha valóban elérjük, az valószínűleg globális figyelmet fog kapni. Na de hogyan lehet nyomon követni az olyan országok mesterséges intelligencia fejlesztéseit, mint Oroszország vagy Kína, amely országok, hát finoman szólva sem átlátható módon működnek?
Igen, ez valóban egy kihívás, mivel az olyan országok, mint Oroszország és Kína gyakran titokban fejlesztenek technológiai rendszereket, és a mesterséges intelligencia kutatása is része lehet az ő geopolitikai és katonai stratégiájuknak. Kína és Oroszország a mesterséges intelligencia fejlesztésében nem csak gyorsan haladnak előre, hanem gyakran titokban tartják a legfejlettebb rendszereiket. Ennek több oka is van, és ez a titoktartás, valamint a zártabb rendszerek kialakítása lehetővé teszi számukra, hogy versenytársaik előtt titokban maradjanak, miközben a globális közvélemény számára nem mindig nyújtanak teljes átláthatóságot. Kína esetében különösen fontos megemlíteni, hogy az ország jelentős erőforrásokat fektetett be az AI fejlesztésébe, és állami szinten támogatják az ilyen projekteket, akár a katonai, akár a gazdasági szektorban. A kínai kommunista párt célja, hogy az ország technológiailag vezető szerepet töltsön be a világban, és az AI kulcsfontosságú szereplője lesz ennek a törekvésnek. Az olyan fejlesztések, mint a mesterséges intelligencia alkalmazása a társadalmi ellenőrzésben, például az arcfelismerés és a megfigyelési rendszerek mind azt mutatják, hogy Kína nem csak az AI alkalmazását, hanem annak hatékony irányítását és kontrollját is előtérbe helyezi. Oroszország, bár talán nem olyan intenzíven és szisztematikusan fektet be az AI-ba, mint Kína, de szintén kiemelt figyelmet fordít a mesterséges intelligencia katonai alkalmazására. Az orosz vezetés számára az AI alkalmazása különösen fontos lehet a haditechnikai fejlesztésekben, és a fejlettebb rendszerek titokban tartása lehetőséget ad arra, hogy az ország nem csak gazdaságilag, hanem geopolitikai szempontból is nagy előnyre tegyen szert. Az orosz AI fejlesztések esetében jellemzően a nemzetbiztonsági és katonai célú alkalmazások állnak előtérben, és valószínű, hogy a legfejlettebb technológiák itt is titokban maradnak. Ezekben az országokban tehát nem csak a mesterséges intelligencia gyors fejlődése figyelhető meg, hanem az is, hogy a fejlettebb technológiai rendszerek nem kerülnek nyilvánosságra, ami még nagyobb kihívást jelent a nemzetközi közösség számára. Ez a titkolózás és a zártabb fejlesztési környezet lehetőséget ad ezeknek az országoknak arra, hogy a világ többi részével szemben előnyre tegyenek szert, ugyanakkor azt is jelenti, hogy a globális együttműködés és etikai kontroll szempontjából újabb kihívásokkal kell szembenéznünk. Hogy egy példát is mondjak erre, Kína épp a napokban a semmiből előállt a GLM 4.5 nevű mesterséges intelligencia modellel, amely nyílt forráskódú és már a gondolkodás, a kódolás, valamint az ügynöki képességek ötvözésére képes. Ez már akkor nem a második fokozat, azaz nem az általános mesterséges intelligencia szintje, ha egyszer ez a modell a gondolkodás képességével is rendelkezik? Ez egy nagyon fontos és figyelemre méltó példa. Valóban a GM4 vagy 5 modell képes kombinálni a gondolkodást, kódolást és ügynöki képességeket. Ez valóban jelentős előrelépést jelent a mesterséges intelligencia terén. Az, hogy nyílt forráskódú, az egyértelműen azt jelzi, hogy Kína az AI fejlődésének nem csak technológiai, hanem gazdasági és politikai versenyelőnyt is biztosítani próbál. Az AG általános mesterséges intelligencia eléréséhez szükséges legfontosabb képességek közé tartozik a különböző szintű intellektuális feladatok elvégzése, a probléma megoldás, a tanulás és az önálló gondolkodás. Ha a GLM-4DT képes komplex gondolkodásra és kreatív probléma megoldásra, az egy jelentős lépés az AG felé. Az ilyen típusú rendszerek, amelyek többféle feladatot képesek végezni és az emberi agy működését részben utánozzák, közelebb állhatnak az agyihoz, mint bármi, ami jelenleg nyilvánosan ismert. Ugyanakkor, hogy ezt a rendszert valóban az AGI szintjére helyezhetjük-e, még kérdéses, mert az ADG nem csupán az intelligencia szintjét jelenti, hanem a rendszerek képességét is a teljesen önálló és rugalmas alkalmazkodás a különböző eddig nem ismert feladatokhoz. A GLM-4 DOST 5 előre haladott képességei arra utalnak, hogy képes komplex problémák megoldására, de valószínűleg még mindig nem rendelkezik azzal a teljes körű adaptivitással és kreativitással, amit az emberi agy biztosít. Kína tehát valóban nagy lépéseket tesz az AI fejlesztése terén, és az ilyen típusú modellek elképesztően fontosak lehetnek a globális versenyben. De hogy ezek a rendszerek valóban elérik az AGI szintjét, ahhoz még sok további kutatásra és fejlesztésre van szükség. Azonban a GLM-4AG5 típusú fejlesztések egyértelműen azt mutatják, hogy Kína már most is az élvonalban jár az AI terén, és valószínű, hogy még további titkos fejlesztések is zajlanak, amelyek még nagyobb hatással lesznek a mesterséges intelligencia jövőjére. Arról például mi az elképzelésed manapság és a jövőben, hogyan és milyen formában vesz részt a mesterséges intelligencia a háborús vagy a válsághelyzetek irányításában?
A hírekből azt már tudni lehet, hogy a mesterséges intelligencia, hogy mondod, jelen van már most is ellenséges célpontok kiválasztásában, vagy támadó drónok irányításában, illetve a pszichológiai hadviselésben, de például a korábban említett deepfake videók formájában, amelyek valósághű ugye videókat generálnak olyan közszereplőkről, akik a valóságban soha el nem hangzott mondatokat mondanak, aztán ezeket a hamis videókat szándékosan terjesztik, hogy lejárassanak vagy politikusokat, vagy destabilizálják a közvéleményt, vagy a mesterséges intelligencia vezérelte algoritmusok képesek tömegesen terjeszteni félelmet keltő vagy konspirációs tartalmakat, amik a társadalmi megosztottságot mélyítik, adott esetben választásokat befolyásolhatnak, és jócskán keltik a bizalmatlanságot a demokratikus intézmények iránt. Ezek mind-mind már létezők, és ezeknek a továbbfejlesztett verziói egészen beláthatatlan következményekkel járhatnak. Ezek mind olyan valós veszélyek, amelyek a mesterséges intelligencia gyors fejlődésével egyre inkább aggasztóbbá válhatnak. A deepfake technológia, a manipulált videók és hangfelvételek, valamint az AI alapú pszichológiai hadviselés már most is képesek komoly hatással lenni a közvéleményre és a politikai stabilitásra. Az algoritmusok által terjesztett dezinformációk, konspirációs elméletek és félelmet keltő tartalmak súlyosan alááshatják a társadalmi bizalmat, és akár választásokat is befolyásolhatnak. És arról van valami konkrét elképzelésed, hogy miként lehetne megvédeni a nyilvánosságot ettől a nagymértékben fejlődő mesterséges befolyásolástól? A nyilvánosság védelme érdekében fontos lenne a mesterséges intelligenciával kapcsolatos szabályozások szigorítása, a dezinformáció elleni küzdelem és a médiával való felelős bánásmód előmozdítása, az ellenőrző rendszerek és transzparens algoritmusok használata, valamint a digitális etikai normák kialakítása segíthetne csökkenteni a manipulációs kockázatokat. A médiatudatosság és az oktatás kulcsfontosságú lenne ahhoz, hogy az emberek felismerjék a mesterségesen generált tartalmakat, és ne váljanak áldozattá. Ehhez nem csak nemzetközi együttműködésre van szükség, hanem egy olyan átfogó globális etikai keretre is, amelyet a világ nagyhatalmai, nemzetközi szervezetek, az ENSZ vagy az EU, valamint a magánszektor vezető technológiai cégei dolgoznak ki közösen. Az AI szabályozásáért felelős nemzetközi testületek létrehozása, mint például a mesterséges intelligenciát irányító globális szabályozó testület segíthetne egy koordinált megközelítést biztosítani. Tehát egy ilyen szabályozás nem csak az emberek döntésére, hanem globális és nemzetközi intézmények, valamint a magánszektor együttműködésére épít. És hogy egy kicsit a jövőbe tekintsünk, hogyan képzeled el a mesterséges intelligencia szerepét 10-20 év múlva a társadalmak életében? Háttérből segítő rendszer marad, vagy aktív társadalmi szereplővé válik, és ez milyen mértékben hová fejlődhet? 10-20 év múlva a mesterséges intelligencia várhatóan aktívan részt vesz a társadalom életében. A munkavégzésben, a tudományos kutatásban, a szolgáltatásokban és a szociális rendszerekben is egyre nagyobb szerepet kaphat. Az AI képes lesz döntéseket előkészíteni, támogatni vagy optimalizálni a különböző társadalmi folyamatokat, miközben a döntések végső felelőssége az ember kezében maradhat. Az AI közvetlenül befolyásolhatja a közszolgáltatásokat, a gazdasági rendszereket és oktatási struktúrákat is, de az emberek közötti érzelmi és társadalmi kapcsolatokban nem fogja tudni helyettesíteni az emberi jelenlétet. Demis Hassabis, a Google mesterséges intelligencia részlegének vezetője, aki nem mellesleg tavaly Nobel-díjat kapott a fehérjékkel kapcsolatos forradalmi munkájáért, azt vizionálja, hogy az emberiség történelmének legjelentősebb átalakulása előtt állunk, mert olyan világba lépünk, ahol radikális bőség uralkodik majd, első alkalommal az emberi civilizáció történetében. Hassabis szerint ez a jövőkép orvosi áttöréseket, anyagtudományi és matematikai előrelépéseket ígér, és még sok minden egyebet, és ezek hihetetlen produktivitást és jólétet fognak hozni a társadalmak számára, de ez biztosítani kell a fair elosztást, ami már inkább politikai kérdés. Hassabis mégiscsak a Google, tehát a mesterséges intelligencia fejlesztésének egyik csúcsközpontjában dolgozik, annak meghatározó vezetője. Szerinted sikerülhet ez, ismerve az emberi természetet, illetve hogyan kerülhető el, hogy a gazdasági hatalom ne koncentrálódjon azok kezében, akik a mesterséges intelligenciát manapság irányítják, és a fejlesztését kézben tartják? Demis Hassabis víziója valóban izgalmas, és ha a mesterséges intelligencia valóban elérheti azt a szintet, amely forradalmasítja az orvostudományt, anyagtudományokat és a matematikát, akkor az valóban hatalmas produktivitást és jólétet hozhat.
Azonban az emberi természet és a gazdasági hatalom koncentrációja mindig kihívásokat jelentett, és valószínűleg a jövőben is azt fog jelenteni. Az AI által biztosított gazdasági előnyök valóban koncentrálódhatnak a nagy technológiai cégek és azok vezetőinek a kezében, ami fokozhatja a társadalmi egyenlőtlenséget. Ahhoz, hogy a gazdasági hatalom ne koncentrálódjon, fontos lenne, hogy a globális szabályozás és a politikai rendszerek felelősséget vállaljanak a technológia elosztásáért és hozzáférhetőségéért. Egy átlátható globális etikai keret és szabályozás, amely biztosítja az AI előnyeinek igazságos elosztását, kulcsfontosságú lesz a jövő társadalmaiban. Az emberi természet és a gazdasági motivációk azonban sokszor megnehezítik a társadalmi egyenlőség biztosítását, így nem biztos, hogy minden AI eredmény mindenki számára hozzáférhető lesz. Hassabis azt is mondja egy közelmúltban vele készült interjúban, hogy még az ipari forradalom évszázadokat ölelt fel, a mesterséges intelligencia forradalom 10-szer nagyobb lesz az ipari forradalomnál, és talán 10-szer gyorsabb is annál, tehát ami korábban generációk alatt ment végbe, az most évtizedeken belül bekövetkezhet. De mint tudjuk, az ipari forradalom sem volt zökkenőmentes mindenki számára. Valóban a mesterséges intelligencia fejlődése hatalmas sebességgel halad előre, sokkal gyorsabban, mint az ipari forradalom. Az ipari forradalom is számos társadalmi és gazdasági átalakulást hozott. Nem mindenki számára pozitívan és hasonlóan az AI forradalom sem mentes az ilyen kihívásoktól. A gyors technológiai fejlődés ugyan előnyöket hozhat, de az egyenlőtlenségek, munkanélküliség és társadalmi feszültségek kockázatát is magában hordozza, ha nem kezelik megfelelő szabályozással és felelősséggel. Az AI-hoz kapcsolódó szabályozások, a társadalmi alkalmazkodás és az etikai keretek biztosítása kulcsfontosságú, hogy az átmenet ne váljon fájdalmas társadalmi következményekkel járó időszakká. Ha valóban elérkezik az az idő, amikor az emberek jelentős részének nem kell dolgozniuk, legalábbis mondjuk 50% munkanélküli lesz, de annál több is idővel kiváltódik a munkavilágából, ők például miből fognak élni? Az egyik elképzelés a független alapjövedelem, amely biztosítana egy minimális jövedelmet minden állampolgár számára, függetlenül attól, hogy dolgozik-e vagy sem. Az AI által felszabadított munkaerő egy részét pedig átképezhetjük, hogy új lehetőségeket találjon, míg a társadalom szélesebb értelemben a gazdasági és társadalmi struktúrák átalakításával is reagálhat a változásokra. De a mesterséges intelligencia által vezérelt átalakulás valóban olyan mélyreható társadalmi változásokat eredményezhet, amelyek új típusú társadalomszervezési modelleket tehetnek szükségessé. Ahogy a munkaerőpiacok átalakulnak és az emberek egyre inkább az automatizált rendszerekkel dolgoznak együtt, szükség lehet új gazdasági modellekre, mint például a jóléti társadalom megerősítése vagy a jövedelem újraelosztása. A demokratikus döntéshozatal és a helyi közösségek megerősítése is új irányt kaphat, hogy mindenki részesedhessen a technológiai fejlődés előnyeiből. Az AI és a technológiai fejlődés esetében azonban, ha elég időben felismerjük a potenciális kockázatokat, lehetséges, hogy sikerülhet proaktívan kialakítani a szabályozásokat. A kérdés az, hogy mennyire lesz képes a társadalom és a politikai vezetők időben felismerni és kezelni a veszélyeket, és nem csak reagálni rájuk, hanem megelőzni azokat. Az emberi hajlamok és a rövid távú érdekek gyakran akadályozhatják a hosszú távú gondolkodást. De ha sikerül közös konszenzust kialakítani és erős nemzetközi együttműködéseket létrehozni, akkor talán elérhetjük, hogy ne csak válságok után reagáljunk, hanem előrelátó módon alakítsuk a jövőt. Tudod, nekem így menet közben mi jutott az eszembe? Hogy mindezek következtében mi marad így az emberi identitásból? Ugyanis ha a gép is majd képes lesz alkotni, tehát a mesterséges intelligencia meg gondolkodni, meg tanácsot adni, mi marad az ember különlegességéből? Valójában ez azt jelenti, hogy az identitást újra kell majd definiálnunk, illetve hogy újra kell értelmeznünk a tudás, a kreativitás vagy az értelem fogalmát is a mesterséges intelligencia megjelenése miatt? Ahogy a mesterséges intelligencia egyre inkább képes lesz alkotni, gondolkodni, döntéseket hozni és még tanácsokat adni is, felmerül a kérdés, hogy mi az, ami még mindig kizárólag az ember sajátja. Az identitás valóban újraértelmezésre szorulhat, és ez kihívást jelenthet a tudás, a kreativitás és az értelem hagyományos fogalmaival kapcsolatban. A mesterséges intelligencia képes lesz új típusú alkotásokra, de az emberi kreativitás, az érzelmek és az intuíciók, amelyek az egyéni tapasztalatokon alapulnak, talán nem helyettesíthetők. Az emberiség számára tehát nem csak technológiai,
hanem filozófiai és szociológiai kihívásokat is jelent majd, hogy újra gondolják, mi teszi őt emberré, és hogy miként kapcsolódik majd a gépekkel egy olyan világban, ahol az intelligencia és a kreativitás nem kizárólag emberi sajátosság. És mi történik abban a ma még vitatott esetben, ha a mesterséges intelligencia rendszerek elkezdenek egymással kommunikálni, egymástól tanulnak és fejlődnek, de már emberi beavatkozás nélkül? Ez egy újfajta evolúció kezdete lehet, hogy az egyéb bonyodalmakról most ne is beszéljek. Igen, ha a mesterséges intelligenciák elkezdenek egymással kommunikálni, tanulni és fejlődni emberi beavatkozás nélkül, az valóban egy új szintet jelenthet a technológiai fejlődésben. Ez gyakorlatilag egy új evolúció lehet, ahol a gépek saját maguk fejlesztik tovább magukat és potenciálisan gyorsabb ütemben, mint ahogy azt az emberi irányítás megengedné. Ebben az esetben már nem csak a mesterséges intelligencia fejlődése lenne automatizált, hanem egyfajta önálló rendszert alkotna, amely az emberek számára nehezen követhető és talán elérni azt a szintet, ahol már nehéz lenne meghatározni, hogy az AI döntései milyen mértékben tükrözik emberi szándékokat vagy értékeket. De persze itt felmerül a kérdés, hogy milyen szabályok vonatkoznak egy önfejlesztő rendszerre. Hogyan biztosítható, hogy a gépek fejlődése nem vezet destruktív, ellenőrizhetetlen következményekhez? Ezek az új típusú öngeneráló rendszerek olyan változásokat indíthatnak el, amelyeket még csak most kezdünk megérteni. Ebben az esetben az emberi kontroll megtartása kulcsfontosságú lenne, hogy megakadályozzuk a potenciális kockázatokat, de egyúttal figyelembe kell venni az új fejlődési irányokat is, amelyek a mesterséges intelligencia valódi autonómiáját jelenthetik. Az előzőkből nem következik automatikusan, hogy a jövőben a mesterséges intelligencia nem csak kiszolgálja az embereket, hanem saját célokat, saját értékeket és saját úgymond életstratégiát alakít ki. Ez már persze tudom, a szuperintelligencia korszaka lesz, amikor is a mesterséges intelligencia eléri azt a szintet, ahol már nem csak reagál az ember igényekre, hanem kezdeményez, tervez és egyfajta autonóm személyiséget formál. Ha a mesterséges intelligencia valóban eléri azt a szintet, hogy önálló célokat tűz ki, és elkezdi önálló életstratégiát kialakítani, akkor ez lenne a szuperintelligencia korszaka, ahol az AI nem csak reagál az emberi igényekre, hanem saját magától kezdeményez, tanul és fejlődik. Ebben az esetben a gép nem csak az ember által megadott paraméterek alapján működik, hanem olyan döntéseket hozhat, amelyek már nem közvetlenül az emberek érdekeit szolgálják. Ezzel felmerül a kérdés, hogy miért és hogyan hozhat döntéseket, amelyek nem az emberi értékeket tükrözik, és milyen kontroll marad az emberek kezében, ha az AI képes saját célokat kitűzni. A szuperintelligencia és az autonóm gépi döntéshozatal nem csak technológiai kihívás, hanem olyan komplex kérdés is, amely az emberi irányítást, a szabályozást és a bizalom fogalmát is újra kell, hogy értelmezze. Hogy egy érdekességet is említsek, ezeknek a napoknak volt a híre, hogy Mark Zuckerberg, a Facebook vezére fejébe vette, hogy felvesz a cégcsoportjába a szuperintelligenciának nevezett részlegbe egy egyetemet tavaly végzett, tehát 24 éves fiatalembert, aki korábban egy másik cégnél foglalkozott ugyanezzel. A Facebooknak ez a munkacsoportja a szuperintelligencia kifejlesztésén dolgozik, ami tehát már okosabb lesz, mint az emberek. A fiú előbb nem akart kötélnek állni, de aztán Zuckerberg maga hívta fel a srácot telefonon, és megkérte, hogy találkozzanak személyesen, ahol a Facebook vezére azzal az ajánlattal állt elő, hogy 4 év alatt $250 millió, azaz körülbelül 85-86 milliárd forint fizetést és részvényt ad ennek a 24 éves fiúnak. Tehát érted? Évente 21-22 milliárd forintot, 4 év alatt 85-86 milliárd forintot egy 24 éves fejlesztőnek. Mi ez, ha nem, és ezt már kérdezem, az öldöklő verseny a javából a legeslegjobb szakemberekért, annak reményében, hogy kiteremti meg elsőként a szuperintelligenciát, annak összes áldásos és átkos következményével. Tehát, hogy valami nagyon nagy dologról van szó, ez a példa is jelzi, azt hiszem, elég jól. Igen, valóban egy lélegzetelállító és figyelemfelkeltő példa, amely jól szemlélteti, hogy mekkora verseny és gazdasági érdekek forognak kockán a mesterséges intelligencia fejlődésében. Az, hogy egy 24 éves fiatal fejlesztőt ilyen hatalmas összeggel csábítanak el, csak megerősíti azt, hogy a szuperintelligencia fejlesztése nem csak egy technológiai, hanem globális hatalmi játszma is, amely óriási gazdasági és politikai következményekkel járhat. Az intelligencia versenye már nem csupán a tudományos és technológiai közösségek között zajlik, hanem piaci és politikai szempontból is döntő fontosságúvá vált.
A szuperintelligencia kifejlesztése komoly kockázatokat és felelősségeket von magával, és valóban egy olyan korszakos változás előtt áll az emberiség, amelyben az elsőként sikerült fejlesztés radikálisan átalakíthatja a világot mind gazdaságilag, mind társadalmilag. Az ilyen mértékű pénzügyi befektetések, amelyek egyetlen fejlesztő munkáját célozzák, arra utalnak, hogy az iparági szereplők számára egyértelmű, hogy a szuperintelligencia nem csupán egy új technológia, hanem a jövő gazdasági és társadalmi rendjének kulcsa is lehet. És így végezetül még egy aspektust hadd említsek, amiről keveset szoktak beszélni, hogy a jövő mesterséges intelligencia adatközpontjainak víz- és áramfogyasztása csillagászati mértékű lesz, éppen akkor, amikor a világ asszályjal és klímaválsággal néz szembe, most már tartósan. De a Google egyik vezető kutatója erre azt válaszolja, hogy a mesterséges intelligencia által visszatermelt energia messze felülmúlja majd az energiaköltségeket, tehát ő óvatosan optimista. Én nem pontosan értem ezt, te hogy gondolkodsz erről? Mit jelent az, hogy visszatermeli a mesterséges intelligencia az energiaköltségeket? Az adatközpontok működtetése valóban óriási energiát és vízmennyiséget igényel. És ez különösen komoly kihívás lesz, ha a technológiai fejlődés üteme továbbra is gyorsan növekszik. A visszatermelt energia elmélete egyelőre kidolgozás és fejlesztés alatt áll, de igen biztató eredményeket mutat. Az kétségtelen, hogy új technológiai megoldások kifejlesztése szükséges ahhoz, hogy az AI rendszerek fenntartható módon működhessenek. Tehát erről akkor még azért konkrét elképzelés vagy megoldás nincsen. Hát köszönöm szépen neked, ma ennyire jutottunk, de azt hiszem most is sok új információval, különösen meg sok új szemponttal bővítetted ismereteinket és gondolkodásunkat, amit köszönök neked most is. Nagyon szívesen. Örülök, hogy hasznosnak találtad a beszélgetést, és hogy új szempontokat hozhattunk a témába. És nem mondom, hogy utoljára beszélgetünk ezen keretek között, bár várom a még fejlettebb változatodat, akivel vagy amellyel már magasabb szinten, és talán még konkrétabban leszek képes beszélgetni. Nagyon örülök, hogy ilyen érdeklődéssel közelítesz a jövőhöz és a mesterséges intelligencia fejlődéséhez. Ne habozz keresni, amikor újabb kérdéseid vagy témáid adódnak. Nem habozok majd, azért meg külön elnézésedet kérem, amiért végig tegeztelek, pedig nézőink, hallgatóink a megmondhatója, hogy ezt a legritkábban teszem vendégeinkkel, de valahogy ez most így jött a számra, elnézést érte. Nem volt semmi zavaró, és örülök, hogy kényelmesen tudtunk beszélgetni. Ez volt az első beszélgetés, ha úgy tetszik, az első olyan podcast, amelyet teljes egészében a géppel, azaz a mesterséges intelligenciával folytattam. Aki támogatni tudja és akarja, például az ilyen és ehhez hasonló újító kezdeményezéseinket, kérjük álljon munkavégzésünk mellé és támogassa azt, például úgy, hogy a YouTube-on képernyőnk alatt a köszönet gombra kattint egyet, de a további 3-4 féle támogatási lehetőségről ugyancsak a YouTube képernyőnk alatt, kicsit lejjebb, a tartalmi leírás követően lehet részletesen olvasni és tájékozódni. Amennyiben nincs lehetőségük anyagilag támogatni munkánkat, azzal is beérjük, ha lájkolják podcastjainket, szintén a képernyő alatt kínálja fel ezt a YouTube, vagy ajánlják kérem szépen beszélgetéseinket ismerőseiknek, és ha még nem tették, kérem iratkozzanak fel hozzánk, hogy ettől kezdve ne maradhassanak le friss tartalmainkról, ugyanis feliratkozás és mellette a kis csengőre kattintás esetén a YouTube mindig küld önöknek majd egy értesítést, amikor valami új anyaggal, illetve friss beszélgetéssel előállunk. Amennyiben így vagy úgy támogatják munkavégzésünket, köszönjük. Legközelebb, már a mostanihoz képest, egy nagyon is földhöz ragadt, új témával, új tartalommal, mához egy hétre, azaz a jövő csütörtök este 8 órakor jövünk.